Sziasztok, sziasztok, remélem jól vagytok. Hoztam egy kis videót, nem akarok mentegetőzni, fogok most egy kicsit. Tudom, hogy régen volt videó, de ez van. Sajnos. Tehát az van, hogy a Peti nagyon sokat utazik, én nagyon sokat vagyok egyedül a Tianával, így igazából nem is járunk sehová, nem történik nagyon velünk semmi. Legutolsó esemény, amin voltunk, az Magyarország volt, arra azt meséltem, hogy az tényleg nagyon jó volt. Aztán hát minket is bedarál ugye a mókuskerék, hogy reggel elviszem 7 órakor Tianát az iskolába, aztán elmegyek dolgozni, aztán munka után elmegyek edzeni, ha tudok, edzés után felveszem a Titit, és este 6, mire hazaérünk. Ugye utána másnapra kajacsomagolás, vagy főzés, a kutyát elintézni, blabla, tehát tényleg így a hétfőtől péntekig, bocsánat, reggel 7-től este 6-ig, vagy 8-ig nagyon-nagyon be vagyunk táblázva. Főleg így, hogyha egyedül vagyok, akkor így minden rám marad. Sajnos a 24 óra az nekem se elég, úgy, hogy nektek se. Hát ez van. Hétvégék meg hát mikor a Peti, ha itthon van, akkor próbáljuk magunkat utolérni, úgyhogy akkor sem nagyon megyünk sehova. Ja, és ebben az évben az időjárás nem volt jó, nagyon nem. Most nagyon korán beköszöntött a hideg, nagyon sokat esett az eső. Ugye tudjátok, itt az ősz az gyönyörű, szép, nagyon színes, nagyon el szerettünk volna menni videózni, fényképezni. Nem tudtunk, mert esett az eső, és nagyon gyorsan leverte a faleveleket a fákról, úgyhogy így sajnos az elmaradt, ezt kicsit bánom. Ez van ma jövőre. Na, úgyhogy hoztam nektek egy videót. Toronto Islanden voltunk, szeptember elején, itt még jó idő volt. Itt egy teljes napot eltöltöttünk, ez egy ilyen szabadidős sziget, Torontóval szemben van egy ilyen kis szigetcsoport. Kompal lehetett megközelíteni, kompal is jöttünk, kompal vagy hajóval lehet átjönni. Mi kompal jöttünk, foglaltunk egyet online előtte, levő nap, vagy pár órával előtte. Ez a sziget nagyon kis cuki, nincsen rajta autó, csak biciklivel vagy gyalogosan lehet rajta közlekedni, vagy rollerrel, vagy valami ilyesmikkel. Nézzétek, gyönyörű szép a kilátás Torontóra. Itt mindenki piknikál, már kikapcsolódik, kicsit közel van a természethez, kiszakad a nagyvárosból, ugye, ez itt nekik nagyon közel van, ide kijöhetnek kicsit leföldelni magukat az emberek, relaxálni. Van rajta egy pici vidámpark, egy pici ilyen kis vadaspark, van rajta egy pár étterem, de ilyen nagyon-nagyon alapok, ilyen pizzéria, hotdogos, hamburgeres, ilyesmik, fagyizók vannak rajta. Van rajta egy művészeti iskola, szállással. Azt szerintem tök jó lehet ezen a szigeten járni iskolába, vagy itt élni kollégiumban, és szerintem borzasztó jó lehet. Van egy szabad strandja, egy homokos szabad strandja. Jaj, még ezt így elmondom, hogy nincs hang a videó alatt, mert szembe velünk, Torontóban volt egy expo, amin volt ez a repülő kiállítás, vagy nem kiállítás, ez egy ilyen látvány, bemutató. És ezek a harci repülők, ezek a nem tudom milyen repülők, annyira borzasztóan hangosak, hogy nem lehetett tőlük beszélni egyáltalán, úgyhogy így fel is adtam, inkább csak videózgattam, amiket látunk, aztán gondoltam, hogy így alábeszélek, mert a repülőktől egyszerűen lehetetlen volt. Na szóval itt most pont megyünk erre a vidámparkra, van rajta még egy ilyen botanikus kert is, egy világító torony. Gondolom még van rajta egy pár dolog, amit mi nem néztünk meg, lejártuk a lábunkat. Bazi nagy játszótér van, rengeteg füves terület. Nagyon sok ember volt így is rajta, de tényleg nagyon jó kis kikapcsolódás volt, egy teljes napot eltöltöttünk ott. Visszafelé már nem kompal mentünk, mert annyira sokan vártak a kompra, hogy van lehetőség venni jegyet ilyen
hát ilyen kis motorcsónak taxikra, és akkor vettünk, azt hiszem $25 volt a taxi, egy hármunknak, ha jól emlékszem, de nagyon kis vagány, nagyon nyomják nekik a sofőrsrácok, nagyon élveztük visszafelé az utat, majd meglátjátok a végén. Tehát azzal mentünk vissza, azzal hagytuk el a szigetet, úgyhogy itt töltöttünk egy egész napot. Na, amiről szerettem volna mesélni nektek, az a jogosítvány. Kanadában, vagyis itt Ontárióban hogy lehet megszerezni a jogosítványt akkor, ha nem volt még soha jogosítványod, mint például nekem, mert nekem még soha nem volt jogosítványom, viszont itt most már nagyon rá voltam kényszerülve, hogy legyen. Na, szóval ez úgy működik, hogy nulláról a jogosítvány megszerzése, hogy veszel egy kresszkönyvet, vagy ahogy akarod az interneten keresztül böngészve megtanulod a kreszt. Megtanulod a kreszt, időpont foglalás nélkül bemész ebbe a hivatalba, ebbe az office-ba, ahol le tudod tenni a kressz vizsgát, azaz a G1 tesztet, azaz a G1 vizsgán. Hát figyeljetek, én 7 órakor volt nyitás, én nyitás előtt 15 perccel ott voltam, 50-en már előttem. Tehát reggel 7-től én délre tudtam bejutni, mert nem kell időpontot foglalni, hanem aki először jön, az először megy be. Tehát, hogy én reggel 7-től délre tudtam bejutni. A teszt az 40 kérdésből áll, egy számítógép elé leülsz, és van 40 kérdésed, 20 kressztábla kérdés, 20 jogszabály, vagy szabály kérdés, és akkor ilyen 4 darab válasz opció van, és akkor be kell x-elned, hogy szerinted melyik a megfelelő megoldás, vagy megoldások, és utána egyből meg is kapod a kressz eredményedet, vagy a kressz vizsgád eredményét. Ha nem sikerül a kressz vizsgád egyből, akkor kivárod a sorodat megint, és már is mehetsz teljesen ingyen megpróbálni még egyszer a kressz vizsgán. Tehát ez így működik. Na, megvan a kressz vizsgán, és így lényegtelen, hogy tudod-e melyik az autó eleje hátulja, már vezethetsz is. Én azt sem tudom, hogy kell beindítani az autót, hogy ezt se tudtam. De jó, tudtam, de na, értitek, tehát hogy zéróból egyből beülhetek és mehetek az autók között az úton. Tehát nekem ez tök érdekes volt. Az a lényeg, hogy egy 5 évnél régebbi teljes jogosítvánnyal rendelkező ember mellett te vezethetsz. Tehát az ő felügye mellett te vezethetsz. Engem így a Peti tanított meg igazából vezetni. És a G1 és a forgalmi vizsgát között 1 évnek el kell tennie, tehát a G1-jel addig 1 évig neked vezetned kell, ha van rá lehetőséged a felügyeleted mellett, és ezt az időt lerövidítheted 8 hónapra úgy, hogyha veszel oktatótól órákat. Képzeljétek el, hogy nekem egy itteni barátaim ajánlották, hogy az ő gyerekeik nála jártak oktatásra. Ez egy magyar hölgy volt, ő neki van itt Kitchenerbe egy autós iskolája, és én akkor így a barátaim ajánlása által ő hozzá mentem. A hölgy egy 10 éves korában jött ki Kanadába, vagy jöttek ki. Most már ő 50 fölötti szerintem, és egy kicsit most már cöri a magyart, de nagyon jó volt, elmentem hozzá. Suliba meg ő csiszolta vezetési technikámon is. Szóval ez úgy van, hogy lecsökkenti 8 hónappal, hogyha veszel ilyen órákat. Ez egy ilyen csomagba tudod megvenni, jó, tudsz egyesével venni órákat is, de van egy ilyen csomag, hogyha egy ilyen csomagot megveszel, az rövidíti le 8 hónappal 8 hónapra, bocsánat, a vizsgáig való időden, és ebben a csomag az úgy van, hogy van 20 óra elméleti oktatásod, és 10 óra gyakorlati oktatásod, úgyhogy nekem úgy volt, hogy
4 napot, 2 hétvégét, szombat-vasárnapot voltam 5 órát a pad mögött, a suliba, és 10 órát megvezettem ezzel a hölgyel, és hogyha ez megvan, és letelt a 8 hónap, akkor mehetsz a forgalmi vizsgádra, vagy rutin vizsgára, de igazából szerintem nem rutin, mert nem autó, vagy nem egy felfestett pályaszakaszon vizsgázol, hanem rendesen forgalomba. Úgyhogy ez úgy működik, hogy elmész a tesztközpontba, leadod az autódat, hogy milyen autóval fogsz vizsgázni. Ja, ha valakivel, valaki el kell, hogy vigyen, mert ugye egyedül még nem vezethetsz. Valaki elvisz, és ott leadod, hogy milyen autóval, milyen rendszámmal, színnel, milyen típussal vizsgázol, és bele kell ülni az autóba és várni a vizsgabiztost. Nagyon vicces volt, én nagyon izgultam. Nagyon féltem a vezetéstől is, azóta már nem félek, nagyon-nagyon szeretek vezetni, nagyon jó döntés volt, hogy letettem végre a jogosítványt. Hamarabb kellett volna, mindegy, ez már így van. Szóval én annyira izgultam, hogy fog-e sikerülni, mert előtte meg nagyon sokat gyakoroltam a Petivel, és én ilyen, hát hogyha valami nem jó sikerül, már 25-ére se, akkor azért elvesztem a motivációt, meg a türelmemet is. Szóval vártam az autó, vagy a vizsgabiztosomat az autóban, aztán jött, és akkor meg kellett mutatnom, hogy működnek az indexek, a féklámpa, meg körbejárta az autót. Képzeljétek el, nagyon ciki volt, mert hát egyeztessünk adatot, hogy beazonosítsa, hogy én vagyok én, megkérdezte a születési dátumomat, és a nevemet, és a születési dátumomat. Annyira belegabba jöttem, hogy én nem fogalmam is, hogy milyen dátumot mondtam el. És csak néz rám, és akkor eszméltem rá, hogy mit mondtam? Tehát, hogy az se, fogalmam nincs, is szerencsétlen. Én, mert én nagyon izgultam. Aztán gyorsan megmagyaráztam, hogy én vagyok én. Aztán beült, és elindultunk a forgalomba, és kb. 10 perc alatt le is vizsgáztam, 3 parkolást kellett mutatni neki, meg ő mondta az útvonalat, hogy merre menjél, hova kanyarodj, ilyenek, aztán visszamentünk, és csak a végén árult el, hogy congratulation, akkor átmentem a vizsgán, és akkor juhúj. Na szóval ennyi volt a vizsga, tehát innen még akkor van egy G2-es vizsgám, ami azt jelenti, hogy most már vezethetek egyedül, G1-jel még nem vezethettem autópályán, most már vezethetek autópályán, és meg van szabva, hogy milyen utasaim lehetnek, hogy azt hiszem nem vihetek valami 4 kisgyereket egyedül, meg ilyesmik. Mindegy, ez a veszély nem fenyeget, remélem. Úgyhogy most az van, hogy a full G vizsgáig még 1 évnek el kell telnie, és 1 év után megint csinálnom kell egy ilyen vezetési vizsgát, de akkor már autópályán kell vezetnem, ha jól tudom, és hogyha most eltelt az 1 év, és letettem azt a vizsgát, és akkor megvan a full G jogsim. Ez tök jó, azt hiszem, hogy egy nyár környékén tudok menni full G vizsgára. Na, még azt el szeretném mondani, hogy megkérdeztem nektek, hogy egy pár itteni magyartól, hogy működik az otthoni jogosítvány átváltása kanadaira. Az ír és az angol jogosítványt nem kell átváltani, ezt átváltják 1 az 1-be, tehát nem kell ilyen különbözeti vizsgát tenni, vagy ilyesmi. Viszont a magyar jogsít nem ismerik el, úgyhogy különbözeti vizsgát kell tenni, ami pofon egyszerű, 1 hét, 2 hét alatt meg tudjátok csinálni. Annyi, hogy elmentek G1 vizsgára, azaz crash vizsgára, azt megcsináljátok, akkor utána foglalhattok is időpontot vezetési vizsgára, megcsináljátok a vezetési vizsgán, és kész, meg is van a full G jogosítványatok, és vezethettek, amerre akartok. Tulajdonképpen ennyi. Ja, még annyit ehhez hozzátennék, hogy mindenki azt mondta, hogy érdemes lefordítatni mindenféle jogosítvánnyal kapcsolatos otthoni papíratokat, mivel én nekem nem volt soha jogosítványom előtte, főleg otthon nem tudom, milyen papírok vannak a jogosítványhoz, de ilyen bónuszigazolás a biztosítótoktól, meg ilyesmiket nagyon érdemes lefordítatni, ugyanis vannak
olyan biztosítós cégek, akik azért ezt figyelembe veszik. Tehát nekünk most ugye jöttek ki ismerősök, akik nagyon kedvezményes biztosítást tudtak kötni, mert volt mindenféle papíruk lefordítva. Mikor mi jöttünk, akkor a Petinek nem voltak ilyen bónuszigazolásos papírjai, mert Írországban nincs ilyen, vagy nem volt, lényegtelen. Nekünk az első biztosításunk havi szinten ilyen 4 és 500 dollár között volt. Azóta most már több mint a felére lecsökkent, de hát azóta már eltelt lassan 3 év, úgyhogy tényleg nagyon érdemes lefordítatni minden ilyen papírt, mert most hát nehezem újjon, nem mindegy, hogy kezdésnek 500 dollárt fizettek havonta, vagy 200-at. Úgyhogy tényleg ezt itt tudták javasolni, hogy fordítassatok le minden ilyesmi papírt. Úgyhogy ennyi végül is a magyar jogosítvány átváltása, egy sima kresszvizsga, meg egy vezetési vizsga, és ez akár 1 vagy 2 hét alatt, attól függ, hogy van neked szabadidőd erre, vagy hogy kapsz időpontot a vezetési vizsgára, és már meg is van, és mehetsz is, mint a szél. Úgyhogy ennyi. Hát, ennyi a jogosítványra. A következő videóban, mert most megígérem nektek, hogy jobban ráállok erre a videózásra, akár tényleg ilyen számomra lényegtelen dolgokról, ami lehet, hogy titeket érdekel. Hát, de én azt gondolom magamba, hogy ugyan már ez kit érdekelne, bár ha én otthon lennék és nagyon Kanada felé kacsingatnék, mint ahogy tettem is, én minden apró videót megnéztem, amit csak találtam, úgyhogy lehet, hogy ti is szeretnétek. Ugye a következő videóban elmondom, hogy kerestem munkahelyet váltottam, hogy volt a állásinterjúim, ezt következő videóban elmondom nektek. Na, örülök, ha végignéztétek a videót, remélem ezt tudtam segíteni ezzel, hogy kell jogsit csinálni. Hát, ez van. Na, puszi nektek, sziasztok, vigyázzatok magatokra, boldog őszt mindenkinek. Pá!